bazd meg, korán van ám. Pihenni akartam. Jó van, várlak. Csá. Basszus. A rohadt büdös életbe. Nem hiszem el. Szeva, na mi van? Nincs semmi dolgom, gondoltam átnézek. Jöttél volna később is. Reggeliztél már? Aha. Gyere tévézni. Kapcsolod a Cartoon Networkre. Hol a távirányító? Itt kell lennie valahol. Nincs itt. Biztos becsúszott ez a szar alá. Mondom, hogy nincs itt. Akkor meg itt kell lenni az ágy alatt. Itt sincs. Itt sincs. Csodálatosan harcolsz, fiatal mester. Mi a neve ennek a harci stílusnak? Nem tudom, gondolom mókus stílus vagy mi. Taníts meg engem erre a mókus stílusra, hogy az én dojóm palacsintát csinálhasson Hamász dojójából. Tudja, a mamám megtiltotta, hogy szóba álljak idegenekkel. Gyere velem, Johnny. Öregem, elegem van mindenből. Miből? Mindenből. Itt van a csajom is, érted? Állandóan buzerál engem, hogy kezdjek valamit az életemmel, hogy dolgozzak, szerezzek lakást, több pénzt keressek, lehet, hogy gyereket akar. Komolyan? Nem normális. Kitalálta, hogy menjünk ki Németországba, és majd kint telepedjünk le. Vagy nem Nem is tudom. tudsz németül. Ez az. És veled mi van? Meg vagyok. Az jó. Kezdjünk már hozzá! Kérlek, ne megint! Mi lenne, ha leülnél szépen? Van itt valaki, aki szeretne beszélni veled? Jó napot kívánok, pizzát szeretnék rendelni. Igen, nagyot. Egy bolonyai, meg Hawaii. egy Hawaii. Igen. Színház utca 2. Köszi, csácsumi. Mindjárt itt lesz. Biztos a pizzás! Igen. Szia! Gyere, persze! A barátnőm az menj, azt nézzél tévét, vagy valami. Szia! Ciao, ciao, ciao! Őrült rohanásban vagyok, gyere! Cigiztél? Nem, dehogy. Tudod, hogy nem szeretem, hogyha cigizel.
Kétezer tonnát nyom a dög. A szemei akár a tányérok, és óriási tüskés csápjai vannak. Most hova mész? Mondtam már, hogy De sietek. hát el sem mentél. Te neked jó volt, nem? Persze, de... Szia, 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 szia. Szia. Halló, kb. egy óráján rendeltem 2 pizzát és nem kaptam meg. Mi az, hogy hova? Ide a Színház utca 2-be. Lehet, hogy nálatok még ilyen nem fordult el, de most kurvára előfordult és nagyon zavos vagyok ezért. Nem nyugszom meg, baszki, itt érzem a haverommal. Mi van? Mi? A kurva anyádat, azt a kis köcsög. Az bazd meg. Nem, most már nem. Lerakta, baszki. Akkor nincs pizza? Nincs bazd meg, mert elfelejtették. Akkor most mi lesz? Rakvár nincs. Nincs. Ez meg mi? Nem tudom. Nincs villany, öregem, hol élünk? A kommunizmusban volt ilyen utoljára, hogy nincs villany. Gyertyátok nincs. Minek süt a nap? Gyermekkoromban mindig imádtam a gyertyafényt. Mikor elment a villany, mindig gyertyát gyújtottunk. És a gyertyafénynél mindenkinek másféleképpen vibrált az arca a fénynek köszönhetően. Nem tudom, hogy van-e itt gyertyák. Soha nem tudod eldönteni, hogy most az az eredeti, amit a gyertyafénynél látsz, vagy pedig az, amit a villanynál látsz. Ez hülyeség. Gyertyafénynél nem lehet se tévézni, se zenét hallgatni, se számítógépezni, szart se lehet csinálni. Igen. Te rendeltél pizzát? Igen. Te anyádat. Ez nem igaz, bazdmeg, ez be fog ülni holnapra. Hozzak rá jeget? De majd jeget nyomok a pofámra, nem bazdmeg, akkor jöttél volna, amikor lenyomott az a geci. Nézd meg inkább milyen pia van itthon. Na, azt akartam elmondani, hogy voltam pszichológusnál. Ideg. Azt mondta, depresszió. És? Gyógyszert kell szednem. Te, gyógyszerre lehet inni, bazd. Nem! Gananantva Ganapatirgum avamahi Nidhinantva Nidipatirgum avamahi
Priyanantva priyapatirgum bhavamahe Vaso mama aham jani garbadam Atvam jasi garbadam. Tejasvinavaditamastu ma vidvishamahe. Om Shanti Shanti.